Na sziasztok! Ebbe a mai kisfilmbe, ebbe a gépbe kerül visszaépítésre a katalizátor. Na de annak idején miért is vettem én ki ezt a katalizátort ebből a gépből? Egy az, hogy torpangatott is a gép egy picit, meg ezt a lemezt nem tudtam rajta meghúzni, itt volt benne egy imbus csavar, és az a csavar az hosszabb volt, ugyanis benne, hogy van a katalizátor pogács egy alaplapon, arra még ez rá volt hegesztve kívülről. Itt látható is, hogy a csavarnak a vége az ott úgy neki szorult, és nem lehetett meghúzni. Én most próbáltam rajta húzni, ugye ez a csavar ez megszakadt, szét kellett szednem a kipufogót, új menetet fúrni bele, és akkor gondoltam, kidobom belőle a katalizátort. Hát nem hozta a várt eredményt, ugyanis a kipufogó nem lett letömítve, ki lett hajítva belőle a katalizátor a terelő lemezzel együtt, így gyakorlatilag egy üres kipufogót kaptunk, és a dzsuva, az el nem égett üzemanyag az folyt órán száján minden irányba a gépből, meg igazából nem is mondhatom, hogy erősebb lett volna a gép, ezért most úgy döntöttem, hogy visszapakolom bele a katalizátort. Most ennek az eredményét látjátok ebben a kis filmben, és hát a technikai részleteket annyira nem mutatom. A szerelésről pár képkocka, és akkor fogadjátok szeretettel. Solo Bianco 6442. Megy vissza a katalizátor apró módosítással. Hát, hogy kell a katalizátor, vagy nem kell a katalizátor, mindenki döntse el. Én annyi módosítást hajtottam rajta végre, hogy az alaplap, amiben bele van hegesztve a katalizátor pogácsa,
a pogácsa körül 4 darab 5-ös furattal megkönnyítettem a füst útját, tehát hogy ne csak a pogácsán nyomja át, hanem kapjon szabad utat is, illetve a pogácsa külső felén, ami rajta volt ez a terelő lemez, ezt leszettem róla, ugyanis véleményem szerint ez visszafelé terelte a hőt a henger felé. Azt meg tudjuk, annyira nem egészséges. Na, sziasztok!